Sziasztok! Sziasztok! Visszatértünk, az IPv6-os képességeket boncolgatjuk, mint az előző részben megígértük, most egy kicsit mélyebben belemegyünk a tűzfal konfigurációjába. Vágjunk bele! Kezdjünk ott, hogy azért is nagyon jó nekünk, hogy van IPv6-unk router-OS-on, mert ha nincsen eszközünknek éppen aktuális IPv4 címe, mi előfordulhat, hiszen vagy túl bátrak voltunk és letöröltük azt, ami benne volt, vagy esetleg üres konfigurációval indultunk véletlenül, vagy szándékosan, és akkor mit tudunk csinálni? Hát nyilván ilyenkor fölmerül az, hogy használunk ilyen megtelnet funkciót, tehát MAC-adresszen keresztül próbáljuk elérni az eszközt, aztán ez vagy működik, vagy nem működik, különösen, ha az embernek valamiféle ilyen enterprise felügyelet alatt álló számítógépe van, hajlamosak ezek a különféle biztonsági megoldások, tűzfalak, meg ilyen aktív védekezési eszközök kiszűrni ezeket az egzotikus protokollokat. Bizony. És ilyenkor nagyon jó tudám jönni, hogy az eszközünknek van IPv6-ja, meg nekünk is van IPv6-unk, hiszen ha más nem, link lokál címmel el tudjuk érni. Ugyanis ugye, ha IPv6-ot használ egy router, akkor annak akkor is van IPv6 címe, ha nincs IPv6 az interfész címe. Megszületésétől kezdve rendelkezik egy ilyen címmel, amit az a Modified EUI 64-es algoritmus szerint generál a saját megcíméből, illetve hát a megfelelő prefix és néhány kis módosító bitecskével. Adja magát a következő nehézség, hogy tudjuk már biztosra, ha más nem tőlünk tudjátok, hogy minden routernek van IPv6 címe, ahol engedélyezve van az IPv6, de hogy itt ebből a 128 bites tartományból mi lehet az IPv6 címe, az már kérdéses lehet. Ezt hogy tudjuk megállapítani? Hát a legegyszerűbben úgy tudjuk megállapítani, hogy megpróbálunk beszélni a routerrel egy olyan címen keresztül, amit biztosra tudjuk, hogy az övé. Ez pedig a multicast cím. Így van. Ugyanis jellemzően kétfajta multicast címet tanítunk, amikor mondjuk hozzánk egy tanfolyamra beiratkoztok. Az egyik multicast cím, ami a routereket kizárólag, a másik pedig, ami minden hostot megszólít az adott hálózaton. Nyilván nekünk az előbbi lesz a praktikus, tehát ebben az esetben ugye a FF00 2.2.2, hiszen ez a cím ugye a multicast tartományban azt a szerepet kapta, hogy csak a routerek válaszoljanak rá, és a routereket érjük el vele. Szerintem ezért nevezik ezt a címet all routersnek. Valószínűleg. Mit tudunk ilyenkor csinálni? Fogjuk magunkat, és akkor megpingetjük ezt a routert. Mi a feltételezzük, hogy a számítógépünk meg egy darab router van összekötve, akkor itt összesen egy darab választ fogunk tudni kapni attól az eszköztől, és az az eszköz a saját link lokál címével fog nekünk válaszolni. Ugye adja magát a következő ilyen kis feladvány, hogy a számítógépünknek hány darab Ethernet interfésze van. Általában ez már legalább 2 szokott lenni, ez ilyen hordozható számítógépnek, van egy Wi-Fi, meg van egy vezetékes internet, mert hogyha megfelelő adaptert ezen beledudossa az ilyen szép alapos számítógépbe. És ilyenkor nekünk azt is meg kell ám mondani, hogy melyik interfészen szeretnénk kiküldeni ezt a multicast csomagot. Ugyanis hát úgy adódott, hogy a multicast címek azok minden interfészen ugyanúgy néznek ki, tehát önmagában a számítógépünk nem fogja tudni azt megmondani, hogy merre küldje ki, és vagy találva választ egy interfészt, amin kiküldi, és az, ha mondjuk az, amin mi szeretnénk kommunikálni, akkor szerencsénk van, vagy pedig szól, hogy bocsánat, de ezt a címet így ebben a formában nem tudom értelmezni, hiszen ez akárhol is lehet. Ilyenkor ugye, ha egy tisztességes operációs rendszert futtat a számítógépünk, akkor tudjuk jelölni, hogy melyen interfészen szeretnénk ezt kiküldeni. Egy kicsi százalékjelet oda teszünk az IPv6 címnek a végére, és akkor odaérjük az interfész nevét. Ez egyébként így működik Windowson is, tehát ott is oda lehet tenni a dolgot, csak a Windowson az a nehézségünk, hogy valamilyen oknál fogva úgy látták jónak, hogy az interfészek nevét azt ilyen magyar nyelven írják, meg hasonló, és ezt úgy nem lehet odaírni. Helyette egy számot kell odaírni, a számot pedig bizonyos parancsoknak a végrehajtásával tudjuk csak kinyerni, azt az IP-configból lehet ezt IP-configból az interface index számot meg tudjátok keresgélni. És akkor oda kell írni, hogy %1, vagy %2, vagy éppen hány, ezért nem nagyon tudok biztosat mondani. Ha valamilyen macOS vagy Linux jellegű operációs rendszert használunk, akkor pedig az interfész nevét, amit az ifconfig-ben látunk. Tehát mondjuk itt az Ethernet interfészről beszélnénk, és be lenne dugva egy Ethernet interfész, ez nagy valószínűséggel az EN1-es interfész lenne, kivéve ha más EN6 vagy valami hasonló, az EN0 pedig biztosan a Wi-Fi. Tehát így akkor el tudjuk érni az eszközünket. Ha már megvan az IPv6 link lokál címünk, akkor minden olyan kommunikációs módszerrel, ami rendelkezésünkre áll, tehát telnettel, amit nem használunk, ugye,
FTP van, hogy szintén nem használunk, de mondjuk SSH-val el tudjuk érni, vagy elérhetjük éppen Winbox-szal is, hogyha valamilyen oknál fogva nagyon ragaszkodunk ezekhez a grafikus felületekhez, sőt, természetesen HTTP-n és keresztül. akár webfiggel is konfigurálhatjátok. Ugye a cím ábrázolás módja ilyenkor egy kicsit kétségbeejtő és izgalmas, hiszen ugye valamikor a webes URL-ek megszületésekor jött az a bökkenő és probléma, hogy hát ugye ha portot szeretnénk ábrázolni egy web URL-ben, azt mondjuk kettős pontnak a megjelenítésével, hozzáragasztásával és a portszám megadásával jelöljük. Na most az IPv6 esetén ez izgalmas, hiszen van egy pár kettős pont. Eleve az IPv6-ban, mint láttátok, halmozatlan hátrányos helyzetbe kerülünk. Hát igen, persze lehetne mindenféle trükköket csinálni, hogy hát a portot mindig a végén adjuk meg, de most amikor az van a végén, hogy 2.443, akkor most mi a 443-as portra szeretnénk csatlakozni, vagy az az IPv6 címnek az utolsó kis 4-es blokkja, tehát éppen ezért... Valljuk be, a probléma valós. Igen. Tehát, hogy rövidíthetjük is a címeket, IPv6-os tanfolyamokon talán az egyik legfontosabb lépés, hogy ismerkedjünk meg az IPv6-tal, a címmel, magát hogy tudjuk rövidíteni, egyszerűsíteni. Ott vannak bizonyos szabályok, és mivel ezeket a rövidített címeket is használhatjuk az URL-ben, pont ezért okoz gondot a port ábrázolása. Szóval megjelenik a szögletes zárójel, mint opció. Ezzel kell körbevenni magát a címet, és ott ezután érkezhetnek a porthoz, illetve a megszokott módon az elérési útvonalhoz kapcsolódó információk. Így van. Ami még izgis lehet ebbe a sztoriban, hogyha az ember valamilyen ilyen Unix-szab jellegű operációs rendszerről próbálja ezt a routert elérni, akkor az SSH esetén normálisan kell beírni az IPv6 címeket, mert az úgy van, ahogy megteremtette őket az IPv6 címek megteremtője, és szépen a számok, meg a betűk, meg a kettős pontok a helyükön vannak. Viszont ha SCP-t használunk, vagy SFTP-t használunk, ott már ez az URL notation üt be, tehát ott is ugyanúgy használgatnunk kell a szögletes zárójeleket, ami külön élmény, ugyanis néhány shell ezeket a szögletes zárójeleket shell meta karakterekként értelmezi, ezért azokat ki kell eszképelni. Tehát vagy apostrofok közé tesszük, vagy mindenféle backslash-ekkel toljuk meg. Tehát ebből azért mindenképpen lehet látni, hogy a Unix jellegű operációs rendszereket preferáló emberek életesen móka és kacagás mindig, hiszen oda kell figyelni, hogy mit csinál a shell azzal, amit odaírtunk. De minden esetre azt a célt elérjük, hogy valamilyen módon föl tudjuk venni a kapcsolatot az eszközünkkel, és ha más nem, föltöltünk FTP, SFTP-n keresztül egy alapértelmezett config-file auto anyámtyúkja.rsc kiterjesztéssel, és azt a routeros egyből le is futtatja, és akkor tudunk neki adni egy rendes IPv6 címet, ha valaki nagyon ilyen terminálpárti. Vagy a webfigen keresztül beballag, vagy éppen a Winboxon keresztül. Ugye, ha valaki Winboxot használ, annak az a hatalmas nagy előnye, hogy ezt az egész általunk elmagyarázott fölfedezős, multicast pinges mókát, ezt nem kell végrehajtani, hiszen hogyha be van kapcsolva az adott interfészen. Egyrészt ugye segítségünkre lehet maga a Neighbor Discovery protokoll, ami ugyanúgy képes ezeket a címeket broadcastolni, hirdetni magát az adott broadcast domainben. Ez alapján is képesek vagytok a routert elérni és megszólítani. Kicsit kényelmesebbé, rugalmasabbá teszi az első elérést, de a Winbox esetén is használni kell a szögletes zárójelet, hiszen a Winbox is képes a routert más Winbox portokon megszólítani. Ezzel bizony számolatokkal kell, és így kell használni, hogyha IPv6-os címen szeretnétek kapcsolódni. Na. Ja, persze SCP-nél, meg az SFTP-nél a portot, nehogy már az URL-be írjuk, mert az túl logikus lenne. Hát ott simán mínusz nagy P. Mínusz nagy P. Így van, nehogy már nehogy egyforma legyen, mint az SSH-val. Oké, tehát eljutottunk oda, hogy van az eszközünknek egy linklokál címe, amin keresztül el tudtuk érni. És akkor adja magát a nagy kérdés, hogy korábban 2 darab szőrös kopasz ember azt magyarázta, hogy az IPv6 attól annyira szuper jó, hogy itt, ha beledobunk valamilyen hostot az IPv6-os hálózatba, annak nem kell semmiféle segítség, mankó, DHCP szerver, meg mit tudom én, a piócás ember, akkor is lesz neki IPv6 címe, hát tud csinálni magának. Van egy rossz hírem? Nem. Router OS esetén? Router OS, csak úgy behajítunk egy IPv6 képes hálózatban, akkor azt tapasztaljuk, hogy nem fog fölvenni IP címet, nem hallgat a router advertisement üzenetekre. Alapértelmezett formában ugye a router advertisementek elfogadása, az ki van kapcsolva. Ami végül is egy logikus dolog, hiszen egy router advertisementet azt a router küldeni szokott, nem pedig fogadni. Hát kivéve akkor, ha egy ilyen kicsi routerről beszélünk, ami ugye általában szokott lenni, hogy az embernek ez a CPE routere otthon, a Home Gateway, ami a szolgáltatói hálózatra kapcsolódik, és ahol a szolgáltatói hálózatnak az IP címosztó megoldása az alapvetően arra alapul, hogy
hogy ő router advertisementeket küld, és akkor a CP-eknek ezt meg kell tanulni. Vagy egy másik lehetőség, hogy van egy nagy laborhálózatunk, mert kinek ne lenne otthon egy nagy laborhálózata, és ott azt mondjuk, hogy az a béna 32 bites IPv4 címek, amikor minden a 192.168 1.0-ba vagy a 0.0/24-ben van benne, ahelyett egy saját IPv6-os címet használok, és mennyire tök jó, hogy bedugom a routert, és egyből föl tudom fedezni. Na hát ez routeres esetén még bizonyos akadályokba ütközik, tehát routeres 6 esetén az abszolút ilyen teljesen megbízhatatlan módon működött, ugyanis van egy kapcsoló benne elvileg, hát meg tudjuk mutatni. Pont ezért hadonáztam itt az előbb, hogy labot ígértünk. Igen. Mintapéldákkal. Mutassuk meg, hogy hol lehet ezt a rejtett dolgot megtalálni, ezt a rejtett csodakapcsolót. 6-os routeros esetén tényleg, ahogy Attila mondta, sztochasztikus a működés, tehát hol működik, hol nem. Vagy ha működik is, akkor fene tudja, hogy mitől. Na most a 7-es routeros esetén egy kicsit civilizáltabb a helyzet. Az IPv6 settings menüpont alá fogunk először is elgyalogolni, és igazoljuk azt, hogy az előző videónkban azt állítottuk, hogy az IPv6 itt már ugye nem különálló csomagként, hanem a rendszer beépített alapvető komponenseként működik, de kikapcsolhatjuk. Tehát a fakeresztes kollégák, akik ezeket jól felbíztattunk az előző részben, most megnyomhatják a Disable IPv6 gomb fölött a checkboxot. És újraindítás nélkül nem lesz IPv6. Szenzációs. Igen. Ugyanúgy vissza is lehet kapcsolni, tehát ez mindenképpen hatalmas előny. Itt látjuk egyébként azokat a funkciókat, amivel az IPv6-nak a működését nagy vonalakban lehet befolyásolni a routeros-en belül. Ezek routeros 6 esetén is ott voltak, de valamilyen oknál fogva nem érte őket elég szeretet meg törődés. És, hagyjunk egy kis egy falat morzsát a Linuxos kollégáknak is. Ugye a Linuxon mit tettetek? Jellemzően, aki beleesett egy ilyen környezetbe, és szeretett volna IPv6-ot barkácsolni Linuxon, a Proc fájlrendszer IPv6-os protokollcsaládhoz tartozó kapcsolóit, ilyen kis pseudofájait piszkálgatta, ketelgette, hozott bele egyeseket, és különböző paramétereket, stb. Most nyilván ennek bizonyos szűkített értékkészlete van kivezetve erre a felületre, tehát itt tudjuk akár letiltani az egész stacket, engedélyezni, vagy bizonyos funkcionalitásokat egymástól függővé tenni, és most érkezünk meg oda, hogy bizony, ha az IPv6 forwarding be van kapcsolva, tehát ez egy router viselkedés valójában, akkor alapértelmezetten a router advertisement üzeneteknek az elfogadása az tiltott. Hiába jön, megérkezik, de nem foglalkozunk vele. Mi történik ugye a router advertisement-tel? Megérkezik, és akkor abban vannak olyan információk, amik arról a hálózatról elmondanak nekünk valamit, amivel éppen beletettük a kicsi interfészünket, tehát az ott lévő routerek azok periódikusan, függően, hogy vannak beállítva, néhány percenként küldözgetnek információt arról, hogy ez itt most én ez vagyok, én egy router vagyok, és akkor egyébként ez a subnet, ahonnan tudod magadat automatikusan felcímezni. Ha több router van, akkor nyilván több routertől kapunk ilyen információt, és a router azt is indikálhatja, hogy ő ebből a zárt layer 2-es hálózatból akár ő egy kiutat is jelenthet, tehát ő rajta keresztül lehet csomagokat kiküldeni. Ha ezt a router advertisementet a számítógépünk egy host feldolgozza, akkor abból ő be tudja magát címezni Slack-kel, vagy valami módosított Slack-kel, hogy ne legyen annyira egyértelmű, hogy mi az ő IPv6 címének az utolsó 64 bitje, és be is tudja állítani automatikusan a default routját az adott router advertisementet küldő router IPv6 címe felé, hogy arra felé küldjük. Egyébként az ugye link lokál cím szokott lenni. Így van. Most visszatérve az IP beállításra, az IPv6 settings ablakra, hát ezt az accept router advertisement opciót állítjuk át valójában yes paraméterre, amivel arra utasítjuk a routert, hogy annak ellenére, hogy a router legyen szíves elfogadni ezeket az üzeneteket. És akkor azt fogjuk tapasztalni, hogy a konfigurációnk szerinti WAN porton, ha elővesszük most az IPv6 addresses ablakot, akkor már meg is jelent egy globális cím. Ez az a globális cím, amit az amúgy velünk egy broadcast domainben lévő router, mint prefixet a router advertisement üzenetben megemlített, kiválasztottuk belőle a megfelelő címet, és használatba is tudjuk venni. Így meg lehet őket pingetni. Tehát azért azt ne felejtsük el, hogy ha ezt a WAN interfészen adjuk elő, akkor
valamennyi minimális védelem még van az eszközben, tehát nem mindent tudunk vele közvetlenül csinálni, de ha más nem, akkor pingre fog válaszolni ez a dolog, és ha Mázlink van, akkor a routing táblában is meg fog jelenni, mint egy connected network. Azért vagyok kicsit ilyen szkeptikus ezzel a dologgal, mert szokták mondani, hogy láttam én már Karon varjút, és sajnos láttam már RouterOS héten is olyat, hogy hol elfogadtuk ezt a router advertisementet, hol nem fogadtuk el ezt a router advertisementet, de szignifikánsan többször működött jól a sztori, mint RouterOS 6-on. Mint RouterOS 6-on, és igen. legalább megjelent. Tehát a RouterOS 6-ot azért szeretném most még így a földön fekvő emberként még egyet belerúgni, hogy ha el is fogadta az IPv6 címet, és mi ezt távolról tudtuk, hogy tehát mi lesz az ő címe, hogyha elfogja azt a router advertisementet fogadni, és azt pingettük, akkor válaszolt a pingre, viszont a felületen nem lehetett, sem a Winboxban, sem CLE nem lehetett belőle kicsikarni, hogy neki ilyen IPv6 címe van. Az valahol ott a sok abstrakció között elveszett, és nem is tudtunk vele túl sok mindent csinálni. A 7-es ilyen tekintetben egy kicsit már civilizáltabb, de azért valljuk be, egy routernél mégsem olyan hatalmas probléma ez, hogy router advertisement üzeneteket elfogadunk-e vagy sem, hiszen alapértelmezetten olyan állapotban fogjuk használni, hogy nem fogadunk el, hiszen mire van szükségünk ahhoz, hogy egy routert üzemeltetni tudjunk IPv6-on? Prefixekre. Bizony, mert hát nem elég. Ha szeretnénk routolni, akkor azt linklokál címekkel nagyon nehéz lesz megvalósítani. Mondjuk nyilván én beszúrnám még azt itt, a lelkem az akkor lenne Isten igazából nagyon boldog, hogyha nem csak azt tudnám mondani, hogy nem fogadom el az advertisementeket, meg valamilyen feltételekkel, vagy feltételek nélkül elfogadom az advertisementeket, hanem azt, hogy hol fogadom az advertisementeket. Tehát attól, hogy most itt van ez a kis tekerentyű, a routerennek még több interfésze van, és általában a routerek azok attól routerek, hogy több interfészük van, nem? Tehát... És Linuxon ez ráadásul kiválóan konfigurálható. Megint csak a Linuxot ismerő kollégákhoz szólhatnánk, hogy proc per sys per IPv4 per proc per net per IPv6 per conf, és akkor azon belül ott felasznak szépen az interfészek, hogy minden interfészre vagy interfészre. Mi az alapértelmezett viselkedés, meg szelektíven is képesek vagyunk interfészekre ezt konfigurálni. Ott ez megoldott, nyilván hamarosan a RouterOS-ben is fogjuk ezeket a dolgokat látni, hiszen egy Linux alapú operációs rendszerről van szó, tehát valójában ez mögött is ugyanaz a kernel üzemel. És hát most, ha visszatérünk az otthoni több száz routerből álló labor témájához, akkor ugye azt mondanánk, hogy az ott dedikált management vagy out-of-band access interfészen szeretnénk elfogadni router advertisementeket, azt semmiképpen nem szeretnénk, hogyha routerek router advertisementekkel pingpongoznának egymás között az interfészeken, hiszen ez valószínűleg nem egy stabil állapothoz vezet. Képzeld, a múltkori videónk alá jött egy nagyon jó kérdés. Mégpedig a következő, hogy IPv6 DHCP szerverrel mi a helyzet Mikrotik esetén, hiszen a jelenlegi szoftverben ugye csak prefix delegációt látunk, mint lehetőséget, nem lehet sima klienseknek, hostoknak IP címeket osztani. Mikor fogja a Mikrotik ezt a hibát kijavítani, vajon? Hát ez egy érdekes dolog, mert ugye kicsit felemás a kép, hiszen a DHCP-V6 kliense az meg tud prefixet is elfogadni, meg adresszt is elfogadni. Valamilyen oknál fogva a DHCP-V6 szerver az nem lett implementálva. Most erre igazából nagyon konkrét választ én sem tudok mondani, mondhatnám azt, hogy majd akkor lesz a DHCP-V6 szerver, adresszosztogató szerver támogatva a RouterOS-ben, hogyha a Google Android OS-ben lesz DHCP-V6 kliens, egészen addig valószínűleg nem merül fel ez a dolog. Érdekes koncepció az. Én kicsit a lelkemben a Google álláspontját kedvelem azzal kapcsolatban, hogy miért kell nekem az, hogy valakinek az legyen az IPv6 címe, mert hát akkor utána tudom őt követni ezzel az IPv6 címmel, és utána mindig tudom, hogy ő, és az a privacy-nek... Igen, tehát persze vannak olyan helyek, ahol ennek kifejezett előnye van, mondjuk a mindenféle ilyen céges hálózatok, ahol nem kedvelnék azt, hogy random mód megjelennek mindenféle random címekkel, random eszközök, aztán ők random dolgokat csinálnak, és nem lehet őket nyomon követni, hogy ki volt az és mikor mit csinált. Ehhez, hogy ezt ugye a DHCP-V6 szerver önmagában még nem garancia, tehát ha most is csináltam azt, hogy van egy IPv4-es DHCP szerver, és akkor én kérhetnék tőle IPv4 címet, de akár azt is mondhatom, hogy az én IPv4 címem ez. Ezen a DHCP szerver nem segít semmit. Hát talán csak akkor, hogyha ezt az ARP tábla kezelésével is
egységesítjük, és akkor a statikus ARP kezelése, bla bla bla, de ez így annyira messzire vezető dolog, hogy... Igen, ez van egy csomó egyéb biztonsági eljárás. A Dynamic ARP Inspection, mondjuk, ami a switcheknek kellene, akkor a DHCP snooping, hogy ne mindenki ész nélkül osztogathasson címeket, szándékosan vagy szándékolatlanul. Kedvencem a megvásárolt egyszerű sohor router, amit aztán a lamportjával visszadugnak a vállalati hálózatra, és utána csodálkozunk, hogy 3-4 fajta subnetből kapnak címet a eszközök. Hát nyilván erre megoldást jelent ez a mi az, hogy a szolgáltató hoz nekem címet? Én osztok címet a szolgáltatónak. Jó. A másik dolog ugye nyilván ez a követhetőség. A követhetőségnek, ahogy beszéltük, megvannak az előnyei, hiszen valamilyen formában hálózati szinten lehet access control csinálni. És azt mondjuk, hogy már pedig ez az adott hálózati erőforrás, vagy az adott, nem tudom, alkalmazás szintű erőforrás csak bizonyos IPv4 vagy IPv6 címekről érhető el, és ilyenkor hát azért követelmény lenne, hogy tudjuk azt mondani, hogy az IPv6 cím az determinisztikusan valakihez hozzátartozik, és ezt leginkább egy statikus címzéssel tudjuk most megvalósítani, vagy hát a DHCP-V6 lenne erre egy megoldás. A kérdésnek volt egy második része is, ami már sokkal inkább elgondolkodtató. A kérdés második fele pedig úgy szólt, hogy nyilván egy IPv6 képes kliensnek több IPv6 címe is lehet egy hálózatban, és hogy célszerű a tűzfalban az ilyen kliensek mondjuk internet hozzáférését blokkolni. Hát ez egy elég kemény dió, ugyanis... Én erre így kapásból azt gondoltam mondani, amikor a kérdést megláttam, hogy valójában sehogy. Tehát ugye maguk a temporary címeknek a használata az pont, hogy elrejti a hostot és ezt a fajta privacy-t biztosítja, de... Hát van ez a zenebóc is volt, hogy van másik. IPv6 címből annyiban, mint égen a csillag. És akkor van másik. Ugye valahogy össze is kapcsolódik a kérdés első felével, hiszen ha lenne DHCP-V6 szerverünk, amivel klienseknek lennénk képesek címeket osztani, akkor ugye meghatározhatnánk, hogy milyen címmel rendelkezzen adott kliens, az alapján tudnánk őket tűzfalazni és korlátozni. De így, hogy... Hát meg kéne az infrastruktúra, hogy enforcoljuk, hogy az adott kliens az más nem beszélhet. Nyilván, tehát már korábban említett DHCP snooping, akár EralGuard, hogy a belső hálózatunkat ne legyenek képesek eltéríteni ilyen itt-ott megjelenő... Érdekes routernek látszó tárgyak. Routernek látszó tárgyak. Hát meg valamivel ezt a Neighbor Discovery-ből kinyerhető MAC address IPv6 cím mappinget is kellene tudnunk. Kényszeríteni és szigorítani. Hát egyedül egy ilyen lehetőség van, amit gyakorló apukaként, amikor a gyerekeimnek a quality of service-ét ezt szerettem volna javítani, tehát a nagyobb prioritásba vinni a házi feladatot, mint a YouTube. Ott én is magam is csodálkoztam arra, hogy ügyesen beírtam a megfelelő parancsokat, és akkor utána mosolyogtam, hogy minden tök szeretnénk követni. Tehát ez, hogy IPv4-en szocializálva megszoktuk, hogy így csak van. Úgy IPv4-et meg is tudunk jegyezni. És kész. És utána ők mosolyogtak egyet, és tovább nézték a mindenféle Minecraftos meg egyéb videókat. Jó, hát akkor elkezdtem azon gondolkodni, hogy ha itt mindenkinek lehet IPv6 címe, akkor mit lehet csinálni, és rájöttem, hogy végül is, ha más nem, MAC addresse mindenkinek van, az nem szokott általában változni, idézőjel, ezt majd folytatjuk egy kicsit később, de MAC addressre egész jól lehet filterezni. Az ember azt mondja, hogy van az a lépcső, amikor mondjuk egy jól felügyelt számítógépbe a felhasználó nem tudja a saját hatáskörben módosítani a MAC addresseket, akkor onnantól kezdve annak a számítógépnek a MAC addresse az egyedi és változtathatatlan. Arra már tudok egy nagyon jó tűzfal szabályt csinálni a first hop routerben, tehát ugye abból a routerben tudom ezt megcsinálni, ami kivezet ebből a layer 2-ből, hiszen utána már elveszik ez a MAC address információ. Már még látja ezeket a MAC címeket. De ott akkor a source MAC address-et tudok szűrni, és azt mondom, hogy ez a source MAC address-ről érkezik dolog, és az IP protokoll típusa a protokoll fejlészben az IPv6, vagy az Ether type-nak a típusa az egy IPv6 unicast, akkor onnantól kezdve ez essen le a forwarding pathról, és dobódjon el, és... Akár ezeket összegyűjtögethetem egy address listbe, vagy csinálhatok vele különböző trükköket, tehát innentől kezdve már könnyebben használható akár a router más szolgáltatásaiban, korlátozó és egyéb dolgaiban, tehát akár jelölgethetem utána ezeket a connection-öket, csinálhatok rá quality of service fát, és így tovább. Itt szépen lehet gyűjtögetni az arra felbukkanó címeket. Tehát ez az egyetlen egy olyan módszer, ami így valamennyire
valamennyire kontrollt ad nekünk a fölött, hogy az IPv6-os eszközök azok hogyan tudnak kifele kommunikálni a routerünkön keresztül. Nyilván a másik az a igen bináris kapcsoló, hogy senki nem beszél, vagy mindenki beszél lentúl. Kicsit lehet granulálisabban szabályozni a dolgokat. Kikapcsoljuk az IP-ot? Hát igen, az is egy lehetőség. Ugye ott volt még a másik sztori, amit emlegették, hogy a MAC address. A MAC address az valamennyire stabil. Mondtam, hogy igen, persze, hogyha pont jó, hogy emlegetted a Google-t felügyeli. korábban, hiszen talán az Android operációs rendszerében jelent meg először ez a lehetőség, hogy a wireless oldali MAC címeket, hogyha idézőjelben nem biztonságos, vagy nem megbízható hálózatra kapcsolódtunk, akkor elkezdték random tartományból, vagy hát ebből ugye ennek a kifejezett MAC címnek is van egy, MAC cím tartománynak is van egy neve, amit úgy hívnak, hogy automatikusan generált címek tartománya. Ebből kiválasztanak magának egy MAC címet, és akkor azzal kérnek IP-t. Így nehezen... Vagy azzal szkennelnek, tehát ez is volt. Például. És ugye ez megjelent más operációs rendszerekben is. Most már azt hiszem, hogy minden iOS-ben is ott van. Még, most mondanám, hogy a Windows mobilban is ott van, de Windows mobil már nincsen, de régen abban is volt. És hát ez mindenképpen egy előny, hiszen el tudunk bújni a bennünket figyelő ingyenes wifi szolgáltatók elől. De ugyanakkor hátrány is, hiszen annélkül, hogy nekünk speciális hozzáférésre lenne szükségünk a számítógépünkhöz vagy a telefonunkhoz, annélkül tudunk elbújni a MAC addressek erdejében, és akkor megint csak nem lehet bennünket azonosítani. Hát kicsit ez a macska-egér játék, hogy hogyan próbál a technológiától elmenekülni a privacy, de ugyanakkor... Mi a következő megoldás? A captive portál. Tehát körülbelül még ez az egy lehetőségünk maradt, hogy elfogdossuk a felhasználóinkat egy captive portállal, bejelentkeztetjük őket, és ott különböző policy-kat tudunk kierőszakolni, de ez már nagyon durva. Tehát hát azt hiszem, hogy ilyet már az ember otthonra kifejezetten nem csinál. Hát a másik lehetőség pedig ugye az, hogy alkalmazás szinten próbáljuk ezt a dolgot megvalósítani. Tehát nem azt mondjuk, hogy szép a hálózat, meg a hálózati szinten is tudunk mindent csinálni, és hogy hál' Istennek attól a gondolattól megszabadultunk, hogy mindenkinek legyen otthon egy külön hálózata, és akkor helyette most már egy hálózat van, amink több eszköz kommunikál, és akkor nekiálltunk utána a hálózati címekkel korlátozni ezeket a kommunikációkat. Most már elképzelhető, hogy el kell jutnunk arra, hogy az alkalmazás szintű hozzáférést erőltessük, mert annyira komplexé váltak ezek a különféle dolgok, hogy egy sima egyirányú szűrés az már nem biztosítja nekünk azt, hogy ez a dolog nem elérhető, mert van mindenféle. Ha ezt kiszűröm, akkor majd egy tunnellel kimegyek, és utána úgy visszajövök. Stb. Hát gyakorlatilag macska-egér játék, mint ahogy azt korábban említetted. Például az Apple operációs rendszerében is megjelentek most már olyan lehetőségek, hogy IP cím nyomon követésének korlátozása, ami egész odáig elfajulhat a legutolsó Apple keynote-ok szerint, hogy akár egy külső szerverre. Abszolút, Apple Private Relay. Egy Private Relay-re kiküldi a forgalmat, és gyakorlatilag titkosítva a szemünk elől elrejtve történik meg ennek a... Ráadásul változatos helyeken lehetnek ezek a Private Relay hostok, és egy nagyon cuki kis Quick nevű protokollal több független HTTP streamet bele tud multiplexelni egy darab kapcsolatba, és akkor azon keresztül megoldani címfeloldás, mindent. Jó, de hát igazából mi az IPv6-ról jöttünk beszélni, akkor térjünk vissza, hogy milyen izgalmas dolgok vannak még itt a Router OS-en belül, amit ugye IPv6-on lehet csinálni. Mondtuk azt, hogy nagyon jól lehet menedzselni a routert IPv6-on, ez egy derék dolog. Egy kisebb nézőszegmást érinthet az, hogy most már van lehetőségünk Router OS 7-ben MPLS VPN-eket is IPv6 címmel csinálni, tehát van VPN V6 támogatásunk, ami azért nagyon jó, hiszen így több független IPv6 routing táblánk lehet az eszközben. Ugye ez nagyon nagy ugrás ahhoz képest, hogy régen csak egy volt, most meg már lehet több is. És akkor különböző ilyen nagyon béna policy route szabályokkal kellett ráadásul ezekbe az VRF-ekbe, vagy VRF-nek kinéző jószágokba bejuttatni a forgalmat, meg onnan ki. Szóval nem igazán úgy működött, mint ahogy azt a komolyabb gyártók eszközein az ember megszokta, hogy tényleg valódi izolált routing táblákat kapunk, azokat először létre kell hozni, bele kell juttatni valamilyen módon a forgalmat, akár interfészek VRF-ekhez rendelésével, vagy valamilyen. És abból nem jön ki a forgalom, csak úgy valahol. Most ez szépen meg lett legalább oldva IPv6-on keresztül, és ami mindenképpen egy hatalmas nagy pozitívum. Még ha nem is olyan túl sok felhasználót érint a hétköznapi életben. És akkor ígértünk a tűzfallal kapcsolatosan egy kis... Vágjunk bele! Hasonlítsuk össze mondjuk az IPv4-es tűzfallal, hogy ott hogy néz ki a tűzfal beállítás, meg az IPv6-os tűzfal esetén hogy néz ki a beállítás. Ugye olyan hatalmas nagy különbségeket nem fogunk találni, hiszen ugyanúgy vannak a
a tűzfalnak különféle chainjei, amit ugye Linuxból, az IPTBus-ből is ismerünk. Van egy input chain, ami a bejövő forgalmat kezeli, ami a routerhez jön, a forward, ami a forward chainünk, ami az áthaladó forgalmat, és ugye jellemzően az outputig már el sem jutunk. Furcsa dolog, hiszen ezek a routerből indított csomagok jelennek majd meg ebben a chainben. A routerből indított kapcsolatok csomagjai. Ezt úgy kell elképzelni, hogy például a routerből indított SSH, vagy a routerből elindított ping, vagy a hasonló ilyen vizsgálódó toolok, eszközök. A routerről beszélünk, ott azon elég sok mindent lehet indítani. Lehet MQTT-t indítani, meg például lehet HTTP-s kapcsolatokat építeni kifelé, tehát azért, ha nagyon biztonságos környezetben szeretnénk használni, akkor célszerű. Viszont érdekes mód még az alapértelmezett konfiguráció sem tartalmaz se IPv4, se IPv6 esetén az output chain-en semmilyen szabályt. Valószínűleg azért, mert az a szabály az egy ilyen jó módon igen, hát nyilván jelenlegi állapotában, amikor semmit sem tilt, akkor valóban nagyon érdekes azután így mondani, miután RouterOS-nek volt két komolyabb sebezhetősége is, az egyikkel kapcsolatosan, ugye ráadásul idegen kód is juthatott az operációs rendszerben, nem véletlenül jelent meg a check installation gomba a packages menüben. Ez pont erről szól, hogy az output chain-en megjelenhetett olyan forgalom, hogy a routerre föltelepített valamilyen rossz indulatú script. Esetleg ilyen botnetként elkezdett működni. Kommunikálni, információt kicserélni, esetleg szivárogtatni. Tehát láttunk olyan feltört routert is, ami például a SOX proxy-jával elkapdosott bizonyos csatornákat, és azokat a mi IP címünkről továbbította a világ felé. Érdekes. Szóval azért érdemes meggondolni az output chain használatát is. Na de nézzük, hogy mi van egy IPv4-es tűzfalban. Ha összehasonlítjuk IPv4-es és az IPv6-os van egymás mellett, alapvetően mondhatjuk, hogy az ilyen állapotkövető szabályok, ugye legalább az a három, ami jellemző az established, a related kapcsolatoknak az elfogadása és az untracked, de azok elfogadásra kerülnek valahol az elején, ne essenek végig az egész tűzfalon, és kelljen minden egyes csomagot minden tűzfal szabályra megvizsgálni, mondjuk egy szerencsétlenebb helyzetben. Illetve, hogy az invalid csomagok eldobása is már megtörténik jó az elején, ez azt hiszem elvárható most már minden tűzfaltól, minden chainjén, tehát ez legyen inputon, forwardon, akár az outputon is. Így van, tehát csak azoknak, akik nem tudják, hogy mi az invalid csomag a RouterOS-nek a nomenklatúrájában, ugye ez nem azt jelenti, hogy van egy csomag, és mit tudom én, van nála egy kés, vagy valamilyen nagyon veszélyes dolog, bomba, amit becsempész a hálózatunkba, és ott már rendetlenséget csinál, hanem olyan, ami nem tartozik senkihez. Tehát van egy ilyen connection tracking mechanizmus, ami IPv4-en is, meg IPv6-on is próbálja a dolgoknak a működését követni, akkor ott láthatjuk. A legjobb példa erre, hogy kerülhet, vagy hogyan jöhet létre ilyen invalid csomag, hogy vagyunk képesek ilyet létrehozni, például aszimmetrikus routinggal. Ha mondjuk egy ICMP echo requestet elküldünk egy hostnak, de mondjuk a reply az nem ugyanazon az interfészen keresztül érkezik, hanem egy másikon, akkor az már előfordulhat, hogy invalid állapotú lesz, hiszen vagy lemaradunk a session elejéről valamilyen. Vagy nem látjuk a session elejét, nem látjuk a requestet, csak a reply-t látjuk. Ilyenkor a reply ez bizony invalid lesz, hiszen soha nem értesültünk arról, hogy ennek a jól leírható szekvenciának a valamelyik része, első fele, második fele valaha járt volna nálunk. Tehát ezeket a csomagokat el fogjuk dobálni. És akkor utána mi van még? Utána, ha jól látom, engedélyezzük az ICMP-t. Az ICMP ez egy nagyon fontos dolog, Internet Control Message Protocol, kérem ne szülje ki, hiszen az internetnek a működését sok dologban befolyásolja. Mert egyszer erről csinálunk egy videót, hogy miért nem jó kiszűrni az ICMP-t. Úgyis egy ilyen örök ellentét van a tűzfalasok meg a routeresek között, mert a tűzfalasok azok folyton dobálják a csomagokat, a routeresek meg folyton forwardolják a csomagokat, tehát szörnyű, és ez érdemes lenne be tiszta vizet önteni a pohárba. Aha, tehát akkor itt vagyunk, az ICMP-t elfogadjuk, és utána pedig gyakorlatilag... Elfogadjuk a loopback címeket. Igen, az végül is jó. Mondjuk az egy ilyen RouterOS specifikus dolog. Itt, ahogy látom, azt van írva mellé, hogy a capspan funkcióhoz szükséges ez, hogy a capspan tudjon beszélni saját magával, vagy a routerrel. És a végén van egy nagyon jó, ilyen egyszerű szabály, azt mondjuk, hogy a routernek a biztonságosabb vége felől lévő dolgokat nem dobáljuk el, ugye? Vagy a kevésbé biztonságos vége felüli dolgokat meg eldobáljuk. Tehát ha a routerünket úgy nézzük meg, hogy az itt az utolsó védelmi mechanizmus köztünk és a gonosz veszélyes internet között, akkor a gonosz veszélyes internet fele néző interfészen bejövő csomagokat, amit korábban nem engedtünk be, azokat jól eldobáljuk. Minden olyan dolgot, amit mi belülről legitim módon kezdeményeztünk, annak a válaszait meg elfogadjuk. Mert hogy az ugye established állapotú lesz, és azt rögtön az első szabályunk el is fogja fogadni. Na, hát
Ez így tök szép, de IPv6-on azért egy kicsit más a helyzet, mert ott egy kicsivel több szabállyal találkozunk. Szokásos állapot követőket azt hiszem át is ugorhatjuk. Így van. Amit engedjük, amit nem, azt meg dobjuk. Örülünk neki, eldobjuk. Hát a következő olyan dolog, ami nekünk nagyon-nagyon fontos lenne, amiről beszéltünk rengeteget, hogy az ICMP V6 protokollt azt el kéne fogadni. Láttam már olyan routeros verziókat, ahol az ICMP V6-ot azt ilyen kicsit cizelláltabban szüregették, hogy bizonyos ICMP V6-ot fogadtunk el a routernél. Most az aktuális verzióban úgy néz ki, hogy minden egyes ICMP V6 üzenetet elfogad a router saját feldolgozásra, ami bátor. Ja. Hát mi lehet az ICMP-vel? Tehát beszéltük, ICMP-vel működik a Neighbor Discovery, ezzel működnek a router advertisementek, ezzel működik gyakorlatilag az egész cím, egyediség, igazoló, szerző, híresztelő mechanizmusa. Ha ez nem megy, akkor nincsen semmi. Azt hiszem, hogy azt az 5 üzenetet emeltük ki, ami mindenképpen szükséges ahhoz, hogy a hálózatunkban a címek disztribúciója működőképes legyen, azok egyediségének ellenőrzése, stb. De ugye két nagy osztályra lehet szétbontani az ICMP V6-ot, lesznek az ilyen informális típusú üzenetek, amik ilyen 0 és 127 közötti üzenetazonosítókkal jelentkeznek, és hát a 128-tól fölfelé pedig azok, amik majd konfigurációt és inkább már vagy valamilyen hibával kapcsolatos jelzést fognak tartalmazni. Ezt így beengedni különböző filterezés vagy megszorítás nélkül azért elég bátornak tűnik. Igen, hát azért azt gondolná az ember, hogy mondjuk a multicast forgalom, tehát multicast címre érkező dolgokról beszélünk, ugye tipikusan tudjuk, hogy az IPv6 esetén már az a dolog, hogy broadcast az így igazából nincs is, hiszen minden multicasttal megy. Ha mindenkinek el akarjuk küldeni a multicastot, akkor olyan címre küldjük, amit mindenki megkap, és akkor az olyan, mintha majdnem broadcast lenne. De minden esetre, ha egy ilyen címre küldünk a forgalmat, akkor azt célszerű, érdemes limitálni valamilyen formában, tehát hogy adott esetben egy link lokál címről küldjük ezt a forgalmat, hogy ne lehessen egészen távolról mondjuk küldeni forgalmat ilyen Érdekes, helyre. hogy amúgy a MikroTik-hez kapcsolódó IPv6-os képzésünkben ezt pontosan így tesszük, tehát azt demonstráljuk, hogy úgy kell ICMPv6-ot elfogadni, hogy link lokál címeknek a megjelenése az egy szigorú feltétele ennek. Tehát vagy feladó oldalon, vagy a destination address oldalán ennek a kommunikációnak, vagy akár mindkettőn. Jó, minden esetben... Kiszívtuk a vérét, azt hiszem eléggé. ICMP-V6 kell. Utána a következő dolog, az valamilyen oknál fogva ez itt megjelent, ugye a rendes traceroute. Ha valaki emlékszik, régen a traceroute az nem úgy működött, hogy ICMP üzeneteket küldözgetett kifelé próboknak, a válaszokat küldözgette ICMP üzeneteként, ICMP unreachable üzenetek érkeztek, és akkor abból tudtuk, hogy hol fogyott el éppen a TTL, vagy a IP-betűsen a hop limit. Az eredeti változatban ezek UDP dolgok, UDP csomagok voltak, amit egy ilyen 30-valahány ezres tartományra küldözgetett ki az eszközünk, most már ez itten klasszul meg van valósítva, hogy ez is el van fogadva. Ha emlékszünk, ugye azt meséltük az imént néhány másodperce vagy perce, hogy az ICMP üzeneteket elfogadjuk, tehát az összes olyan ICMP üzenet, amikor bennünket megtraceroute-ol valaki, azt elfogadjuk azért, mert az ICMP próbokat elfogadjuk, mint alapból. Itt viszont ugye az UDP címeket fogjuk elfogadni, UDP portokra érkező forgalmat fogjuk elfogadni, ez egy porttartomány, talán egy 10-es porttartomány, vagy egy 20-as porttartomány, fejből nem is tudom. Kicsit, nem, 100-as porttartomány. Egy 100-as porttartomány. 33.434-től 534, igen. Következő szabályunk. Prefix delegáció, és meg is érkeztünk a V6-os érába. Hogy a DHCP kliensünk képes legyen prefix delegációt kapni, ahhoz szükségünk van az UDP 546-os port használatára, destination port irányban nyilván. Tehát, hogy egyáltalán mi hozzánk elérjenek azok az üzenetek, amiben a prefix delegációt majd megkapjuk. Itt már annyi nagyon pozitív előny van, hogy ezt csak link lokál forrásból fogadjuk el, tehát nem lehet valahonnan egészen messziről küldeni nekünk valamit, hogy ez a tiéd, és akkor mi ezt jól elfogadjuk. Nem, egy nem utolható címtartományt kapni és leszakadni az internetről egy ilyen miatt. Ez szépen meg van írva. Prefix delegation, tehát igazából nem egy címet kapunk, hanem egy címtartományt kapunk, és utána ezzel a címtartománnyal majd kezdünk valamit. Leginkább beleöntjük. Így van, egy poolba berakjuk, és utána abból ki tudjuk merni megfelelő méretekben. Általában per 64-ként szokták ezt így kimeregetni belőle, de hát végül is akármi is lehet.
Következő szabály, amit itt találunk a tűzfalban, ugye kicsit Sőt, hát azt hiszem, hogy előre rohanhatunk, és ezt a hármat együtt beszéljük meg. Igen. Ugye az IPv6-tal kapcsolatban említettük, hogy az IP-szek az eredeti szándék szerint kötelező része a protokollnak, és kötelező használni. Na most tehát ez odáig fajult ma, hogy már nem kötelező, de erősen ajánlott. Hát igen. És itt jelenik meg az IP-szek használatával kapcsolatos protokollok érintettsége, illetve hát azok engedélyezése. 3 nagy kategóriában, az első maga a kulcscserével kapcsolatos protokoll, az IKV1 és V2-höz tartozó UDP portok, 500 és 4500. És aztán jön a 2 IP-szek protokoll, ugye azok külön IP protokollra rendelkeznek. Az enkapszulációs protokollok. Így van, az egyik az IP-szek AHA, amikor egy authentication headerünk van, amit én máig nem értem, hogy az miért jó, tehát most önmagában főleg miért jó, mert hát a tartalma az továbbra is ugye nem titkosította a kommunikációnak, viszont kriptográfiailag körülbelül ugyanannyi erőforrásba telik végignyárazni az egészet, mint amikor megcsinálja az ember rajta a titkosítást, és ott van az IP-szek ESP, amikor ténylegesen be is titkosítjuk a csomagnak a payloadját, és akkor ott van valami. Talán nem véletlen, hogy ez utóbbi lett a népszerű és az elterjedt, tehát ezeket a protokollokat engedjük mondjuk input chain-en a routerünkbe bejutni. Tehát ezt érdemes elmondani, hogy a szimmetrikus kulcsolással titkosított protokollok esetén fennáll az a dolog, hogy a titkosított, tehát a ciphertextet azt bármikor vissza tudjuk titkosítani hibás kulccsal is, meg nem megfelelő kulccsal, csak hülyeség lesz belőle. De ez így ránézésen nem tűnik csak fel. Pamela Anderson helyett lehet, hogy mondjuk hangyaháború lesz a kapott képből. Az authentication header meg ugye arra azt lenne hivatott biztosítani, hogy az, ami ott van benne tárolt információ, az bizony ezzel a fejléccel van itten lehitelesítve, és akkor abban tényleg az van, ami oda van írva, tehát annak egy ilyen hash-ét találjuk, ami azt garantálja, hogy nem módosulhatott a tartalma a csomagnak. Mi ezt az ESP-vel ezt ugye elhisszük, és azt mondjuk, hogy ha általunk ismert tartalma van a kommunikációnak, és ha sikerül dekódolnunk, akkor annak az esélye igen, nagyon-nagyon picike, hogy van egy olyan másik kulcs, amivel egy másik használható információt tudunk csinálni az egyébként ilyen kvázi végtelen zajból. Szuper! Utána van még egy IP-szekhez kapcsolódó policy, ugye az egy olyan IP-szek policy-vel, egy olyan tűzfal szabályunk van, ami azt mondja, hogy ha valamit IP-szekkel kaptuk, azt már közben ne turkáljuk, hiszen már eljutottunk oda, hogy lebontottuk körül az IP-szek burkot, ugye ezt vegyük észre, hogy a routeros esetén az úgy bejött egyszer az IP-szek, aztán utána kiment, és megint bejött a kicsomagolt, és akkor azt mondjuk, hogy az egy biztonságos forrásból érkezett, azt már ne bolygassuk, hogy az mitől jött, hiszen lehet, hogy mi? Lehet, hogy L2TP van benne, lehet, hogy egy GRE tunel van benne, lehet, hogy egy akármi más dolog van benne, amit... léve, sőt, hát nyilván quality of service-en és más egyéb dolgokon is keresztül kell még hajtanunk azt a forgalmat. Érdemes amúgy a routerosnak a net packet flow diagramját megnézni, hogy belül milyen érdekes köröket írnak le sokszor csomagok, és bizony, hogyha az IP-szek enkapszuláció, dekapszuláció pontjából indulunk el újra, és vizsgáljuk meg, hogy merre haladhat egy csomag a packet flow-ban, szövevényes kis utat. Igen. Többször megjárjuk ugyanazt a helyet, pontosan azért, hogy mielőtt bejön az IP-szek, mielőtt lehámlik róla az IP-szek, akkor meg tudjuk ellenőrizni, hogy ez a dolog megfelel nekünk, meg utána miután lehámlott róla, akkor is meg tudjuk nézni. És a végén van egy ugyanolyan szabály, amivel azt mondjuk, hogy oké, minden, ami a nem megbízható irányból jött, az legyen szíves dobódjon el, és azzal már nem foglalkozunk. Hát ez azért látható, hogy a szellemisége ugyanaz a dolognak, de mint egy kicsit ilyen jobban kidolgozottak lennének a szabályok, nem ilyen elnagyoltak. Nem tudom, mi lehet mögött a dolog miatt a racionalitás, de hát ez így működik. Na nézzük meg forward esetén. Ugye arról beszéltünk, hogy az inputnál a routert érintő forgalmat hogyan kezelik, a forward esetén hogyan vannak ezek a dolgok IPv4-nél. Hát IPv4-nél talán ami a leginkább szembetűnő dolog, amit az IPv6-nál nem fogunk látni, az a gyors előre tekerés. A fast track, ami csak TCP és UDP portok esetén működik jelenleg. Igen, protokollok. Meg IPv4. És IPv6-on sajnos a fast tracket még mellőznünk kell. Ugye valójában ez egy gyorsító pálya. Igen. Egy kerülő út a korábban említett NetFlow vagy Packet Flow diagramban, hiszen nagyon sok
köztes szolgáltatást is kikerülnek ilyenkor ezek a csomagok a routeren. Nem véletlen, hogy ezzel erőforrást is tudunk mondjuk egy szoftver routernek megtakarítani. Na, pontosan. IPv6-on. IPv6-on nincsen. És akkor itt van egy hatalmas, nagy gigantikus szakadék, ami egyre nagyobbra és nagyobbra nyúlik, ahogy egyre megyünk bele az újabb és újabb RouterOS 7-es verziókba. Nem az, hogy ott van RouterOS-ben RouterOS V6, vagy IPv6-ra Fast Track, hanem azt, hogy megjelent végre ott is már a Hardware Assisted Forwarding IPv6-ra is. Tehát egy hasonló mechanizmus, ami ilyen kvázi végtelen sebességgel a switch chipeknek, ugye mi switch chipeknek hívjuk őket, de igazából azok kvázi ilyen network processzorok egy kicsit tudnak nagyon jó, még ha korlátozott mértékben is, korlátozott táblaméretekkel is IPv4-es meg IPv6-os forgalmat és hardwareből routolni, tehát az a switchünk, ami eddig csak 24 giga switchelt forgalmat tudott lekezelni, az mondjuk adott esetben 24 giga IPv6 forgalmat is le fog tudni kezelni, az újabb RouterOS 7.x-es verziókkal, tehát 7.6-os tonnál. De valójában azért ez súlyosan a jelen idő, tehát ez, nyilván azokról a hardverekről beszélünk, amik legalább a Marvelnek valamilyen Preston a családból származó. Így van, a 3X-es, CRS 3X-es családnak a dolgai. Hát ezt mindenképpen érdemes megvizsgálni, hogyha ilyen hardvert választotok, mert... Lehet, hogy nem kell menni router. Elképzelhető. Vannak korlátok természetesen, tehát... Most a legkisebbnél is, hogy jól emlékszem, akkor ilyen 8000 root-tábla bejegyzést támogatott. Igen, csak ott a NAT például, a NAT az nincsen hardware asszisztálva, tehát ha az ember switchet választ, akkor előtte mindenképpen kérje ki az orvosa vagy gyógyszerésze véleményét. A mellékhatások tekintetében. Így van. Amúgy a Wikiben kiválóan le van írva. Aminek mindenféle mátrixokkal, kompatibilitási listákkal, limitációkkal érdemes megvizsgálni, és nem csak bekötött szemmel beleugrani az első vásárlásba. Na de nézzük tovább, hogy mi van még az IPv4-es tűzfalunkban. Mit látunk? Azt látjuk, hogy az IP-szekkel érkező dolgokat, ha van bármi, ami már megszagoltuk, és azt mondjuk, hogy jó, azt engedjük be. Ha már valamit láttunk és beengedtük, azt mondjuk, azt is engedjük be, azzal ne gyorsan vagy kevésbé gyorsan, de engedjük be. És akkor utána szintén ott van az a szabály, ami eldobálja az általunk invalidnak tekintett flókat, és a végén azt mondjuk, hogy egyébként minden, ami onnan kívülről jött, az legyen eldobálva, kivéve, hogyha mi azt direkt benatoltuk volna valahogy, mert mondjuk port forwarding szabálya, vagy egyéb megoldással. És ezzel ki is végeztük gyakorlatilag az IPv4-es forward chainnek a felépítését, nem túl egyszerű, de végül is a célnak megfelel. Mondhatjuk úgy, hogy igazából egy ilyen otthoni felhasználónak a basic security-t azért csak ad. Arra van tuningolva. IPv6 esetén azért már egy kicsit cizelláltabb a sztori, itt már több szabály van. Egyrészt itt valamilyen oknál fogva a Mikrotik már kezdett figyelni arra, hogy különféle biztosan ismerten nem hiteles IP címekből érkező, vagy től érkező forgalmat, vagy azok felé menő forgalmat, azt ne forwardoljon az eszközünk, hanem azt egyből dobjon el. Ezeket ugye bogon címeknek szokták hívni, ezeknek van mindenféle nagyon jó listája. A RouterOS maga is tartalmaz egy ilyen, hát mondjuk egy erősen kivonatolt listát a bogon IP címekről. Tényleg ezek csak azok, amikért, mert tényleg fekete pont jár, hogyha valaki ilyen irányba továbbítana csomagot. Például a Documentation Subnet. De hát milyen jól néz az ki, hogy a dokumentációból másolunk a dokumentáció szerint, ne viccelj. Minden úgy van csinálva, hogy a dokumentáció van írva. Egyébként működik, tehát nem arról van szó, hogy ez most az nem működik, mert rosszak benne a számok, de nem illik használni. És production éles routeren ilyen címekkel nem küldözgetünk. Még a végén kiszűri valaki, nem? Tehát, vagy elfogadja. Meg vannak mindenféle ilyen történelmi dolgok, mit tudom én, a Sixbone-nak a címei, amit már nem szeretünk használni, akkor van az unspecified address, ami hát nem illik, egyszerűen. Tehát az ilyen, a specified address megjelenhet amúgy ICMPv6 esetén is, de annak ott célja van, és nem az, hogy például a duplicated address detection mechanizmusban is az unspecified addressről történik a természetesen, de azt meg nem forwardoljuk. A forward chain sosem fog elérni, hiszen ugye a forwardban csak is az áthaladó forgalom jelenik meg, ami a valamilyen hálózatunkból egy másik hálózat felé tart. Nézzük még, milyen szabályaink vannak még itt a dologban, hogy eldobáltuk azt, ami nem volt jó, eldobáljuk még azt, aminek mondjuk a hop limitje az túlságosan alacsony, hiszen úgysem menne messzire. És itt van még egy ilyen cuki kis szabály, ami ugyanúgy beengedi az összes ICMPv6-os üzenetet, mert hát végül is miért ne?
Na, tehát van itt egy szabály, ami beenged mindenféle ICMPV-6 forgalmat, erre is, meg arra is. Tehát itt nincsen még korlátozás sem, hogy ez honnan jön. Tehát Irányultság, igen. belülről kifelé küldözgethetünk, az azért egy okos dolog, de kívülről befelé is bejöhet minden. Azt így összenéztünk már egy párszor, hogy ez elég bátor. Igen. Nyilván felfedezni a hálózatot ICMP üzenetekkel, IPv6 esetén ez egy eléggé körülményes és hosszantartó folyamat. 64 bit az nagyon, még akkor is, hogyha ilyen ügyesek vagyunk és elkezdjük kiszűrögetni azokat a bit kombinációkat, amik elvileg nem lehetnek, de azok már kevesen vannak, mert őt klasszul tudunk determinisztikusan randomizált, determinisztikus inicializáció alapján randomizált IPv6 címeket előállítani. Azóta már nem kell azt csinálni, hogy aminek nem FFF a közepe, az már nem is lehet cím. Hát vagy például nagyjából átnézve az OI adatbázist, abból is kiindulhatunk, hogy milyen gyártóknak vannak kint egyáltalán manapság interfész kártyái, és akkor abból megint meg tudtunk határozni 3 byte-ot. Meg hát vannak ezek nem tudom, az emberi természet. Az emberi természet szereti az egyszerű számokat, és akkor azt szokták csinálni, hogy mit tennek 2 és 1, 2, ezeket használják. Nagyon fontos, amíg 3. Semmiképpen a nullát, semmiképpen a nullás címet nem használjuk, nem illik használni. Olyan subnetben, aminek nem per 32 per 32 Istenem, aminek nem per 128 a subnet hogy maszkja. megszoktuk az IPv4-et. Annál ott nem, a nullát nem használjuk. Az a subnet router annexed address. Az azt jelenti, hogy ha arra a csomagra, arra az IPv6 címre küld bárki egy csomagot, akkor bármelyik router az adott subnetből tud válaszolni rá. Ez azért nagyon érdekes, mert ha 2 router próbálna beszélni ezzel a címmel egymásra, akkor a router saját magának meg tudja válaszolni ez nem jó. Olyat nem használunk. Az arra jó, hogy az ember be tudja írni, és szeretné, hogy én szeretnék ebből a statikusan címzett IPv6 hálózatból kijutni, és a nullás cím a default gateway, majd valamelyik router elkapja, és majd valamelyik router elirányítja valahol. Nem kifejezetten determinisztikusan történik a dolog, de majd legalább lesz, hogy is szokták mondani, hogy majd lesz valahogy, mert úgy még soha nem volt, hogy valahogy ne lett volna. Igen. Na, de ezt a címet emberek nem állítjuk be otthon, semmiképpen. Sőt, a barátainknak és üzletfelének sem engedjük. Okay. Nézzük a következőt, mert ezen mind a kettőnk szeme felakadt egy kicsit. Hip hip hurrá. Hip hip hurrá, azaz a Host Information Protocol, ha jól Host Identity Protocol. Identity Protocol. Én a hosszú pályafutásom során nem találkoztam még a Host Identity protokollal, sem olyan emberrel, aki azért jött volna hozzám, hogy hát ez meg nincsen beengedve. Miért? És effektíve ez, amennyire én látom, ez nem feltétlenül kötődik az IPv6-hoz. Tehát ez elvileg tudna működni IPv4 fölött is, nem? Azt gondolom, igen, amit találtunk ezzel kapcsolatosan, anyagot ott nem volt IPv6-hoz kötve. De ott nem, ugye szerint ott nem baj, hogyha nem jön be. Érdekes, a V4-es szabálygyűjteményben nem találtunk erre hivatkozást. Hát lehet, hogy erre még vissza fogunk térni, és majd néhány hónap múlva vakarásszuk a fejünket, hogy bárcsak tudtuk volna. Igen, mérjő ez is kinek. Ezt a jövőbeli saját magunknak küldhetjük üzenetként, hogy majd térjünk vissza rá. Vissza kell rá térni. A következő szabályunk ugye az IP-szeknek a kezeléséhez tartoznak hasonló módon. Ezt a 3-ast megint egyben kezelhetjük. Ezt így van, mondhatjuk teljesen. Sőt, igazából nem 3-as, hanem 4-es, mert hát ugye ott van tartozik a hozzátartozó már... V4-nél is így volt, ha jól emlékszem. Pontosan. Ez csak arra szolgál, hogyha a router mögött lévő hálózatból valaki IP-szek forgalmat indítanak kifelé, akkor az tudjon működni. És hát ez fog is működni. És utána mit látunk? Azt látjuk, hogy minden másfajta forgalmat, amit a router nem a LAN-járól fogad, azt dobjuk el. És hát kb. Itt a vége, fuss el véle az IPv6-os tűzfal szabályoknak, ami nekem így nagyon szembe tűnt, hogy például nincs ott az a jó kis natolós szabály, ami ott volt korábban. Tudjuk persze, hogy a NAT az egy kicsit az ördögtől való az IPv6 esetén, de azért... Viszont legutóbb a tartalékolás kapcsán beszélgettünk róla, hogy azért jól jöhet az, hogy esetleg használunk a saját hálózatunkon egy régi RFC 1918-nak megfelelő IPv6-os tartományt, hogy ezek voltak a Unique Local Address kategóriába eső címek, és azokat esetleg natolhatjuk a szolgáltatóktól kapott esetleg nem is tartományokra, tehát még az is olyan vad dolog is előfordulhat, hogy esetleg csak egy per 64-es tartományunk van a van interfészünkön, és ugye egyetlen IP címet kapunk, vagy esetleg... Mobilaplink esetén ez előfordulhat, a mobilaplink esetén nem dobják meg az embert egy prefixel is, hanem csak az a per 64-ben, amivel címmel ott esetleg kiút ebből, tehát akik mondjuk LTE routert üzemeltetnek, és mégis el szeretnének rejteni mögé néhány IPv6 hostot, IPv6 képes hostot, akkor nekik a natolás jól jöhet, viszont az alapértelmezett tűzfalban
Ez talán nem, de mondjuk egy IPv6 port forwardingot ezt már nem engedne át, azt már külön explicit módon be kéne engednünk, nem úgy van, hogy tudjuk, hogy ez egy connection not state-tel bejön. Az established állapotú vizsgálat miatt valóban elfogadásra kerülne a visszatérő forgalom. Mindesetre még látszik, hogy a natolás az valószínű egy új funkcionalitásként nem régen jelent meg a tűzfalba, és valahogy még a default konfigurációbeli szabályokat nem teljesen igazították hozzá. Mondom, direkt előkerestem a kis IPv6-os könyvet, amit még a 90-es években vásároltam, egy hirtelen felindulásból, és hát azóta egészen napjainkig mindenki azt mondja, hogy IPv6 natolását, ezt hogy nem fogjuk csinálni, mert hát egyébként is van elég IPv4. Persze nyilván csinálunk, mert vannak olyan dolgok, amikor jó natolni. Ott van például NAT64, amikor arról beszélünk, hogy hogyan fogjuk elérni az IPv6 only felhőből az IPv4 only felhőket. Ugye régen ez mennyire fordítva volt. Tehát vannak neki legitim használati lehetőségei, de azok még nem azok, amiket a RouterOS-ben tudunk használni, és ezt egyébként van egy végtelen hosszú a lista, amit az ember szeretne még látni az IPv6-os képességek között, és a NAT64 valahol az elején van ennek a listának, RouterOS-ben, azt nagyon-nagyon várják. Ez már egy lépés előre. Tehát azt látjuk a Mikrotiktől, hogy jellemzően azokat a kérdéseket, amiket egyre többen és egyre hangosabban dobálnak feléjük, azok előbb-utóbb azért csak belekerülnek az OS-be. Lehet, hogy a NAT64 lesz a következő. Lehet, hogy a 7.6-os, 10-es, Isten tudja melyik verzióban majd üdvözölhetjük a NAT64-et, mint lehetőséget. Egyelőre örüljünk annak, hogy van hardware assisted IPv6 forwarding, és jól gyorsan tudnak az okos routereink IPv6 forgalmat is kezelni. Azért ez mindenképpen egy nagyon-nagyon érezhető limitáció volt a régi RouterOS 6-os eszközök esetén, hogy a IPv4 esetén relatív gyorsan tudtuk csinálni a dolgot, hiszen ott volt. Hát a rengeteg kerülő megoldás, tehát azért a fast forward, a fast track, és még rengeteg olyan layer 2-es funkcionalitás is volt, ami mindig abba az irányba próbálta tolni a Mikrotik ezt a szekeret, hogy gyorsítsuk fel a meglévő hardvereken az ilyen alapvetően elfogadható forgalmakat, gyorsabban kezelhető forgalmakat, azokat ne hurcoljuk és cincáljuk keresztül a teljes flow diagramon és vizsgáljuk meg itt meg ott. Ezért van az, hogy bridgingnél ugye alapvetően a fast pass engedélyezve van most már, csak akkor tiltódik le, hogyha valami csalfinta dolgot művelünk, amihez kötelező, hogy bemenjen a layer 2-es filteringbe és így tovább. Vagy például a hardware offloaded, de hát nyilván az már switch CPU-val kapcsolatos. Természetesen ezek mind-mind olyan dolgok, amik igényelnek némi, nem tudom, ilyen érést, hogy megfelelő módon tudjanak működni. A Layer 3 hardware offload se úgy kezdődött, hogy egy csettintés és minden működött, voltak mindenféle gyermekbetegségek, de összességében azt látjuk, hogy ez mind-mind egy olyan irányba mutat, hogy a megfelelő új, modern hardware képességekkel rendelkező Mikrotik eszközök ténylegesen használják is ezt a képességet, és nem mindig csak a CPU-n keresztüli forwardingra támaszkodjanak, hanem használják az ott lévő hardware-t. Már eljutottunk oda, hogy a szoftver routernek kikiáltott routerosünkből lassan kezd egy olyan termék alakulni, ami már hardware-rel gyorsított funkcionalitásokkal rendelkezik, és ezeket egész jól teszi, sőt, akár már majd mindkét stacken. Igen. Ennek megvan nyilván az árnyoldala is, tehát aki még emlékszik arra, hogy volt a Cisco-nak egy 7002-es szériája. Milyen sokáig élt az a széria, és mennyire szerettük. Nagyon, nagyon, mert ugye ott, amíg az MPE 100, 200, 300, meg még az MPE 1G is olyan volt, hogy ott az minden üzomból meg volt csinálva, az ember csinálta ezt, a másokat, a harmadikat, negyediket, ez pont úgy működött, mint a RouterOS, ilyen szoftveresen végigrútolta az egész felépített ilyen több kilométer magas protokoll stackeken keresztül a dolgot, és minden működött. Utána meg eljött a hardware assisted forwarding érája, és ott akkor a gyártó mindig meg tudta mondani, hogy miért nem fog működni. Mert ezek a kombinációk azok, amik működnek, azok roppant gyorsan mennek, meg akár azt megfelelő interfészkártyákhoz megfelelő supervisor engine is kellett, mert hát igen. Hát így van. És persze licenszek és stb. Erre megyünk azért a sávszélesség éhségünknek a kielégítése érdekében, meg nyilván annak az érdekében, hogy mondjuk az adott eszköz az egy alacsonyabb kapcsolási latencyvel tudjon mozogni, tehát azért a szoftveres routernél ne felejtsük el, hogy valahogy föl kell imádkoznunk a csomagot, a
az interfésznek a bejövő driverétől egy ilyen kernel szintre, ott a kernel szinten hozunk rá valami döntést, aztán te visszaküldjük, ez mind hát mikroszekundumokba kerül. Bizony sokba. Ha meg hardwareből csináljuk, akkor ott már csak néhány mikroszekundumról, vagy az adott esetben nanoszekundumokról, tehát néhány száz nanoszekundumos latency-ről beszélhetünk, ami hát bizony összeadódik, és a switching latency-ből lehet egy szép nagy szám. Minél több eszközünk van. Úgy gondolom, a mikrotik evolúciójának talán ez a harmadik lépcsője, hiszen voltak egy CPU vagy egy maggal rendelkező szoftver routerek, ugye, amik viszonylag lineáris módon teszik ezt, amit Attila az előbb modellezett. Aztán a második generáció, vagy a második lépcső az volt, amikor jöttek a több magos, sőt, hát a 1072-es CC-ért úgy csúfoltuk, hogy dinnye, mert annyi mag van benne, mint egy görög dinnyében. De nagyon bénán működött az ütemező, ami eldöntötte, hogy végülis milyen feladatok, milyen magokhoz kerüljenek és hogyan, de mégis egy kicsivel több volt, hogy sok-sok feladatot tudott párhuzamosítani valamennyire, persze. Mondhatjuk, hogy nem találtuk meg azokat a feladatokat, amit nagyon optimálisan tudott volna csinálni. Például a routing engine. Igen. És most ez egy harmadik lépcső talán már, ami most zajlik, hogy nyilván ezek beváltak a maguk módján akkor abban az érában, akkor a forgalom mellett, igen, olyan áron pláne. De 100 giga, 100 giga. 100 giga, 100 giga, és ráadásul érzékenyek lettünk nem csak a késleltetésre, hanem annak a változékonyságára is. Tehát mennyire prediktívan működik a dolog. Hogy egy sokmagos eszköz képes volt azt produkálni, hogy egy UDP csomagot mondjuk end-to-end egyszer 2 millisekundum alatt tudott továbbítani, utána meg 2,5. Aztán meg lehet, hogy később 3, aztán meg megint. Még akár kiugró is lehetett, attól függ, hogy melyik maghoz ütemeződött ki, ahhoz mennyi. Kiszámíthatatlanná vált, szóval... A hardware ezen segít. Nyilván áldozatot kell érte hoznunk, még ha nem is nagyon nagy, komoly véráldozatot, meg nem is tudom ilyeneket, de bizonyos dolgokról le kell tudnunk mondanunk, és akkor ez leginkább a flexibilitás kárára tud menni. Például. Hogyha túlságosan bonyolult konfigurációkat alkalmazunk, akkor ezek a hardveres gyorsító képességek akár azt is mondhatják, hogy nem. Kikapcsoljuk. Vagy az, hogy nem működik, az még a szebb állapot, a másik az, hogy rosszul működik. Igen, rosszul működik. Tehát úgy néz ki, mintha működne, de valójában nem működik, vagy ilyen... Igen. Jó. Na, tehát akkor eljutottunk oda, hogy végigrágtuk magunkat az összes fűszfal szabályon, beszéltünk a routerOS-ről magáról, hogy mik azok a dolgok, amik mindenképpen így IPv6 szintjén megjelentek benne és újdonságnak számítanak. Nekem van egy olyan érzésem, hogy még visszatérünk egy harmadik résszel, és összegyűjtünk még pár apróságot, amik IPv6 köré épülő szolgáltatások, esetleg tunnelezési megoldások, érdekességek, amik még ehhez a témakörhöz kapcsolódhatnak. Egy-két tipp-trükk, hogyan tudunk olyan helyen IPv6-ot csinálni, ahol nincsen IPv6. Tapasztalatok arról, hogy a való világban miért nem úgy működik valami, ahogy ezt miért elképzeltük. Miért nincs például otthon IPv6-unk, pedig elvileg kellene, hogy legyen. Milyen egyéb elbotlások lehetnek még itt az IPv6 kapcsán. Szerintem ez biztosan meg fog tölteni még egy ilyen beszélgetős epizódot. Találkozzunk legközelebb. Sziasztok! Sziasztok!